Na kérem szépen, itt az zúgónál már a második harcsája az úriembernek. Nem kicsi, mert nagyon nehezen tudja kivenni, és egyedül van. Át se tudunk menni a másik oldalra most neki, segíteni, mert teljesen körbe kéne menni. Így hát kénytelen ezzel a feladattal egyedül megbirkózni, amiben profi. Mindjárt mutatom a halat is. Nekünk nincs ilyen faszaruhánk, de akkor is eljöttünk és próbálkozunk. Már ott van a parton a hal, most egy kicsit ránk közelítek. Nem tudom mennyire látni, vagy nem. Szép. Most veszik ki. Szájába elvileg nem tud belenyúlni, csak kesztyűvel. Ott a nagy bajszú. De ő belenyúl. Kérem szépen, gyönyörű. Így néz ki. A harcsa. Ó, az igen. Nem tudom látni-e, de körülbelül hát az ember 3/4-ig ér. Szuper!